Na gyerünk! Már egy órája itt szokott. A sok duma helyett inkább vegye fel a tábláját. Sokat gatyáznak, úgyis lelépünk. Ugye rakás idióta. Megáll az eszem. Mit kell ezen ennyit tökölődni? Én munkanélküli vagyok, lenne éppen jobb dolgom is. Ez a legfrissebb képünk Richard Vallonról. Pontosan 2 évvel ezelőtt készült. Azóta a jelölt munkanélküli. A felesége, akit ezen a képen látnak, nagyon beteg. Ha jól tudom, rákos. Hát, munkanélküliség és rák, ez egy kicsit túl sok így együtt, nem? Az intelligencia hányados? Alacsony. Na, végre valami jó is. Ha mindenki egyetért, nekem megfelel. François Jacquemart a következő. 32 éves liftszerelő. Egyszerű családból származik. Az apja postás volt. Nagyszerű, a postások mítosza úgyis halhatatlan. Ettől majd mindenkinek szimpatikus lesz. Nyugodt gyermekkor állami iskolába járt, első áldozó is volt, szakközépiskolát végzett. Első áldozó, de hát ez csodálatos. Ezzel megnyerhetjük magunknak az összes nagymamát. Az első munkahely 18 évesen, az első szerelem ez a lány itt. 19